Médiapartnerünk az elefg.hu, napra kis szerepjáték és sci-fi tartalmak. Csatlakozz Magyarország legnagyobb szerepjátékos Discord szerveréhez. Keres játékostársakat, játsz online, vagy csak beszélges és szórakozz más tavernásokkal. Mire vársz még? A videó leírásába vagy a stream alatt megtalálod Discord elérhetőségünket. Spotify-on immáron podcast formában is hallgathatod kalandjainkat. Köszönjük Patreon támogatóinknak: Elemelem, Black Sheep, Navarik, Vangrizár, Gófer Valentine, Melchior, Miyamoto Musashi, Slityu. Köszönjük szépen Twitch feliratkozóinknak: Los Blancos, Milán, Gófer Valentine, Norbi Papa, Amnos, Dobó Kapitány, Zolax, Lao, Esbence, Atomo, Salifater, Mjölnir Storm, Varug, El Petya, Akonag, Hightech és Dvangrizár. Köszönjük! Sziasztok! Ez itt újra a Taverna, üdvözlünk titeket! Folytatni fogjuk a kalandozást Terosz világában. Egy pár mondatot igazából, ahogy kb. Hogy fejeztük be. Ugye lejött az Erebos, az alvilágnak az istene, és kicsit ott mérges volt, csapkodott, felszálltatok a hajóra, majd belecsapódott a kis ostora a hajóba, és itt fejeztük be, hogyha jól emlékszek. Üdvözöljük a játékostársainkat! Hello! És még mielőtt elkezdenénk, előtte a Panninál lesz valami. Na. Amit tudnotok érdemes, hogy Taverna szülinapon, ha minden igaz, akkor én is kaptam egy kis apróságot, és mióta most megérkeztem a vasútállomástól, és leültem ide, és ezek a mágusok itt a setupot rendezgették, hogy akkor minden ilyen szépen világítson, és minden ilyen jó legyen, és minden rendben legyen. Én addig itt ültem, és nem bonthattam ki ezt a dobozt, tehát már mindent elképzeltem, hogy mi lehet benne, és valószínűleg nem az lesz, amire gondolok, de nem megyek bele a részletekbe, lássuk. Toppergést kérek. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Hoppá! Buborékos fólia, kedvencem! Az igen! Ezt nézzétek, de gyönyörű! Melyik kamerában tudjuk megmutatni? Hát abba tudod. De hogy így közel. Vagy a csatában. Csak hogy ne. Én is azt nézem, hogy talán a csatába. Mert az akkor nem tudom én, de vagy ez nagyon közel lesz. Mindjárt megnézzük, mert az a baj, hogy fókusz, az fixen van. Hát ezt akkor már később valahogy, ha más nem, akkor fotóba. Csatába, igen. Nézd meg. Várjál, mert azt szerintem ott autófókuszos talán. Nézd, oda teszünk egy fehéret. Várjál. Hát a fehér az pont nem jó a fehér alapon, de itt ezen így valamennyire látszik, hogy itt is vannak. Kecskeember. Így van. Fel is lesz ma avatva. Nagyon szépen köszönöm. Őket, úgyhogy még egyszer nagyon szépen köszönjük. Igen, kaptunk rengeteg figurát egyébként, és tényleg nagyon jól néznek ki, nagyon szépen ki vannak festve, úgyhogy mindenkinek van egy kis karaktere. Én kaptam ilyen kis izét, olyan, mint az Aterosz. Jó. Úgyhogy még egyszer köszönjük szépen. Ezeket ide visszarakom magamhoz, jó? Ám legyen. Nos. Szóval, ha eddig nem lettem volna nagyon izgatott, hogy folytassuk ezt a kalandot, akkor most ezek után triplán. Na ja. Így van. Na, szóval, akkor belecsapódik a hajótokba az ostor, és azt veszitek észre, kicsit ilyen, mondhatjuk, hogy mondjuk nem tudom, lassított felvételbe, konkrétan a hajó az szó szerint szilánkokra robban szét, amin vagytok. Úgyhogy szeretnék kérni mindenkitől Dex savinget. Egy ilyen zöld, ilyen villámszerű, ilyen energia megy át végig a hajón, és így ilyen zöld, fényes, ilyen nagyon élénk zöld színnel. Összesen 3. Összesen 3? Persze. Az jó. 9. 13. Na még a Panni a legjobb, dobok itt közben. Jó. Oké, jó. Na lássuk. Mi lesz itt a vége? Jó, aki a Panni. A Panni az felezni fogja a sebzést, amit mondok, ti ketten nem. És a sebzés az pedig 7. Ez ilyen Lefele vagy területre felfele? ható cucc, mert nem vagyok benne biztos, hogy én alapból nem sebzem az ilyenek, vagy felezem az ilyeneket. Hát igazából
Barbákja. Annak nincs, keverem meg a tolvajjal, mi? Túl sokat voltunk Eberronon. Lesz majd valami cuccot. Igen, tényleg a tolvaj most, hogy szintet léptünk, a 8-as ő az, aki most felez mindent, amire dobhat Dexen. Jó, oké. Mennyit sebződünk? Jó. 7-et. Fele vagy lefele kell ilyenkor a damagát? Ó, lefele zsír, köszi. Szóval, azt veszik észre, hogy konkrétan repültök, mindenféle darabka, amiből egy hajó állhat, az így repül szét, és amikor beleestek a vízbe, akkor látjátok, hogy viszonylag azért kicsit távolabb vagytok egymástól, nem sikerült azért egy kupacba teljesen menni, és a parttól meg tényleg távol vagytok, szóval azt azért annyira gyorsan nem tudnátok odaúszni. És ez a hajó, ahogy így szétrobbant, úgy a kis darabkák ilyen nagyon élénk zölden lángolnak, szóval a víz tetején, mint hogyha mondjuk olaj vagy valami, ez így felgyulladt, és ég ilyen túlvilági zöld lángokban. Szóval elég nagy területet terít be ez az égő valami. Ezen kívül azt látjátok, hogy mit csináltok először is, és akkor utána mondom. Hát én lehet káromkodok egy nagyot, mert közvetlenül azután, hogy úristen, mi történik, az a második gondolatom, hogy a szilánkok, mennyit szívtunk a szilánkok miatt, és most nem megyünk sehova. De amúgy gyorsan szétnéznék, hogy ki merre van. Jó, akkor neked szeretnék kérni hát aki jobban szétnéz, az esetleg investigation-t. Én tudok egy investigation-t. Ezeket a lángokat. 10. Jó. Hő, sebez, nem tudom. Valószínűleg vagy valami. valószínűleg mágikus, de rendes tűzhatása is van, szóval, hogy tehát nem éri forró. Arra menni, amerre ezek lángolnak. Forró. Kivétel, És van egy fekete vízbe vagytok, nagyon sötét. Nem láttok szinte semmit, ami a vízben van. Kurva sötét. De én mindent látom. De Magical. nincs ott éppen most, éppen ott most nincsen semmi. Ott éppen most nincs semmi, víz van. Olyan sötét van, hogy nem lát semmit, mert nincs ott semmi. Így van. Nagyon mély, nem látod az alját, szóval, hogy így. Hát 120 méter. Így. Nagyon mély. Nekem 10-es lett az investigation-om. Jó, akkor kidobom nektek pontosan. Oké, akkor te látod Papit. Ó, advantage-el dobtam volna a Dexet. Nem vettem észre. Hát, hogyha szeretnéd, akkor... Újra dobhatom? Hát, ha felezem. 13-mal már felezném? Igen, önnek is annyi volt, akkor adok hozzá 3 HP-t. Most visszarapítottam, azt írja, hogy amíg nem vagyok vak, süket, vagy mi az, nem inkapacitételek, addig advantage-el dobom a Dexterity Saving Throw-on. Szuper. Jó, látod, pont Papit és Bucit fogod látni. És azt keresem, hogy a tűzre van-e többieket valami, egyelőre nem. Ilyen tüzes gyerek vagyok. Akkor semmit nem látunk szárazföld, vagy ezért. Egyelőre nem. Hát azt a szárazföldet látjátok, csak viszonylag messze van, de ilyen... ahova érdemesebb lenne elindulni, nem nagyon. És akkor erre boss meglátjuk továbbra is így rombol 1000-rel? Így van. És a mi hajónkat? A ti hajótokhoz nem nyom már. Hát az, amit eddig, szóval, hogy eddig se láttátok azt, hogy konkrétan ilyen nagyon durván kiszemelt valakit, őt is megtámadta. De nem úgy volt kifejezetten mi hajónkat akarta ketté csapni? Hát figyelj, betalálta a ti hajótokat, hogy most ti vagytok-e a célpont, szerintem azt nem tudtátok pontosan megítélni, mert hogy az összes épületet is szétbaszta. Nem. Ezt tatálgatja. Szóljatok, hogyha majd mondhatok. Jó, valaki investigál még? Keresitek egymást? Egyelőre. Kiderül, hogy nem tudsz úszni, nem tudom. Tudsz úszni? Hát a sós vidat kicsípi a bőröm. Tudok húzni, de a sós víz. Nagyon csúnya keléseim lettek. Nem jó. Akar még valaki investigálni, vagy nem? Én investigálni. Jó, oké. Akkor, hogyha azért gondolom valamennyire megpróbáltok így úszni, mármint, hogy így fennmaradni a vízen, meg hasonló, vagy így közelebb egymáshoz. Hát a stékhez, mi több? Jó. Oké, akkor viszont Athletics próbát fogok ugye kérni. Segítség! Meg hát mézébe vagyunk, nem armorba. Mondjuk én nem, de aki armorban van, az...
Nekem... Ez disadvantage-el úszik, I guess. Nekem 17 az Athletics, viszont így, hogy nem látom egyébként a két társunkat sem, mert én igazából csak Szabatot, meg Andronikoszt láttam, és ugye Táleon, meg Athéna? Atén nincs, nem látom őket. Most így ezért őket. én... 11 disadvantage-el az Athletics. Jó. 11, 17. Te mit csinálsz? Mondd, bocs. Én azt mondom, hogy segítség, mert az első dobásom az volt a rosszabb, és az 7-es volt, úgyhogy proficient vagyok az Athleticsben. Akkor nem nagyon tudsz úszni. Jó, Panni. Az a víz csípi a bőröm. Én ezzel a lendülettel akkor, hogyha így a szintlépés miatt, akkor most már vannak új képességek, amiket tudunk használni. Jaj, azt nem mondtam, bocsássatok meg, hogy szünet alatt léptek egy szintet, mert így volt a legegyszerűbb, hogy nem az adásba fogjuk megcsinálni a szintlépést, de az a lényeg, hogy léptek szintet a srácok. Szóval én ezzel a lendülettel összesen 2 second level spell sloton maradt, az egyiket felhasználván, sőt, bocsánat, nem spell slotoznék, hanem wild shape-eznék egyet, és átalakulnék ezennel egy zátony cápává. Reef Shark, ha valaki utána akar nézni, és azért merem mindezt megtenni, mert hogyha minden igaz, akkor, hogyha ezt meg tudom csinálni, akkor persze, így átalakulnék, és akkor azzal kezdeném, hogy elindulnék először barátom felé, és miközben óvatosan megyek, és véletlenül sem... Átalakul egyébként, miközben fuldoklak, vagy csak az, hogy jön egy cápa felém? Figyelj, pánikolsz, mennyi a passive perception-öd? Mivel nem vagytok konkrétan egymás mellett, 10. ezért nem látod konkrétan, hogy... És sötét van. És mekkora zaj van? Ja nem, 9. Zaj, azért a part felől jönnek, de mivel hát a vízen amúgy jól terjed a hang, szóval azért azt halljátok, de szerintem, hogyha most kiabálnátok egymásnak, akkor valószínűleg meg fogjátok hallani. Akkor még annyit módosíthatnék esetleg, hogy mielőtt átváltozok, azelőtt elkiáltanám magam, hogy cápa! Ne ijedjetek meg! Hogy ne ijedjetek meg, átalakulok! És azt már nem mondom, csak így... Jó, akkor te igazából el is tűnsz a víz alatt, gondolom. Igen. De láthatod igazából, szóval, hogy... Nekem sincs magas, 11-es a passive perception-om. Jó, de mivel látsz a sötétbe, akkor te látni fogod az átalakulást. Te nem valószínű, te pánikolsz, nem látsz ugye a sötétben, nem tévedtem. Jó, oké. Akkor te maga az átalakulást ezt nem fogod látni. És amit szeretnék csinálni, így ebben a zátonycápa alakban, akkor így a blind sight 30 feetig, passive perception 12, és amit szeretnék csinálni, természetesen víz alatt tudok lélegezni, és szeretném megkeresni a társaimat a víz alatt. Jó, akkor van konkrétan akkor, hogy hozzámész először, vagy csak elkezded felfedezni a környezetet? Elindulok az ő irányába, mert nem tudom, hogy jó, egyébként merre, és akkor amíg abba az irányba megyek és keresem addig két társamat, addig Szabatot is nézem, hogy csak hisztériázik, vagy vajon tényleg baja van. Tényleg baja van. Én elkezdenék. Nagyon rosszat dobtam. Tényleg? 7-et dobtam. Fuldoklom. Ugye megbököm majd a kis orromban. Delfinné kellett volna alakulni, de igen. Ez kevésbé ijesztő, igen, mert a delfinek a víz alatt jó emberek. Így van. Nagyon jó emberek. Jó. Én elkezdenék úszni vissza a parthoz. Part felé. Jó, igen. Akkor ott hagyod őket? Ókés. Jó, akkor majd továbbiakra is kérek neked Athletics próbát. Ez nem sok. Ez 4. És segítség! Jó, akkor te odaérsz hozzá, mit csinálsz? Látom, hogy haldoklik, vagy Hát így... látod, hogy nem úszik túl jól.
Így van. Jó. Akkor, és akkor most jön még egy dolog, amit eddig nem tudtam, de most már tudok, hogy akkor a telepatikus képességemmel megszólalnék a fejedben, hogy te ilyen cápa vagy? Okos cápa? intelligens. Az amúgy milyen távolságra érvényes? 30 feet, azt hiszem, de Jó. azonnal megmondom El fogod neked. érni, nem azért kérdem, csak hogy... Hát, hogyha 60. megjegyzem. 60 feet. Jó. Oksa. 60 feet. Mi több, ez most jut eszembe, hogy a telepatik feet, nyugodtan nézzétek meg ti is, de akkor mondom, hogy én mit látok itt. Ez egy feet. Hát ez nagyon jó. Feetként vettem fel, plusz egy wisdom, and you can cast detect thoughts, and you can speak telepathically to any creature within 60 feet. Azt nem tudom, hogy el tudom-e castolni a detect thoughts-ot így. Hát kérdés, hogy tudsz-e átalakult formában kasztolni. Igen. De ez nem varázslat, ez a telepatik? Ez folyamatosan? szerintem A telepatik az nem varázslat, de a telepatikon belül... használni, vagy ilyeneket, az cápa formában egészen biztosan nem tudsz. Mindjárt szerintem. megnézem, hogy a detect thoughts, minden kell hozzá. De mekkora király ez, hogy ez egy feat, és nem kell varázsolni, hát simán meg tudtak beszélni teljes taktikákat, Yes. Miközben valakivel beszéltek, és igen. Vagy nem tudom, észreveszel valamit, hogy kamuzik, vagy valami, és akkor mondod a többieknek. Mi több, azért lett volna jó, hogyha ezt nem átalakulva teszem, whatever, mert egyébként a detect thoughts arra is jó, hogy 18. szinttől tudsz így varázsolni alakban bármi. akkor még egy kicsit fejlődni kell, azt hiszem. Minden esetre detect thoughts az arra is jó lett volna, hogyha nem alakulok át cápává, hogy 30 feet-en belül érzékelem, hogyha értelmes lény van körülöttem, és hallom a gondolatait. 3-as intelligencia alatt nem, sajnos, bocsánat. De hogy jó, akkor szóval a detect thoughts-ot nem fogom tudni használni, viszont a telepatik képességnek azt a részét, hogy tudok beszélni telepatikusan, azt igen, szóval akkor most mondanám Szabadnak, hogy ne jegy meg, itt vagyok átalakulva alattad. Most éppen egy cápa vagyok, ne pánikolj, létszi, segítek úszni. És akkor így megpróbálnám felkarolni, hogy ne degeljen meg szegény. sem tudom, hogy én majd úszni. Jó, oké, persze. Rákapaszkodni. Jó, rá fogsz tudni kapaszkodni, úgy gondolom. Oké, akkor átmozdulunk bucira. Kérsz a segítséget, vagy Hát kiabálsz? és utána nem tudom, lehúz valami, vagy bármi, de hogy elindulni el tudtam. Begörcsölt a lábon. Így van, begörcsölt mondjuk a lábad. Oké, akkor Nagyon most hideg a víz. Kapálózok. kapálozod, de akkor nem kiabálsz, hogy halljanak téged, ez volt Most méltóságon aluli? Vagy? Így, akkor csöndben szenvedsz. Némáni. Meg az szerencsé, hogy blindsight. Placs. Jó, akkor mennyi volt? 11 volt a passzív perception-öd? Jó, akkor, amikor nagyjából olyan 60 feetre vannak, akkor észreveszel óriás polipokat közeledni. És akkor már lassan dobhatunk is majd initiatívet. Óriás polipokat? Polip. Jézus fasza, a vízbe megdőlni. Egyelőre 2 láttál meg. Ami viszonylag gyorsan úsznak. Ó, de milyen gizda leszek a cápalovas a nagy izével. Nagy grétakszal. Viszonylag kurva gyorsan. Elordítanám magam, hogy Jó. polipok! Állatok! Oksa. Akkor fel is adok is nektek bábukat. Ez kell. Nekünk? Ez kell. Hát a sajátotokat. Vagy nem Hát szeretnétek? jó, hát csak te tudod, hol vagyunk. Ja, hát úgy értem, hogy ide rakom. Persze. Jó. Figyelj, akkor ti már egymás mellé kerültetek. Tegyük fel, hogy ide. Itt jól látszódtok is. Persze. Tökéletesen látszódunk. Arra felé volt a part. Szóval te így kb. Úgy. Hát mivel kerülni kell azt az izét, ezért kicsit ilyen kellett menned, mert hogy kurva nagy területen ott van az az égő hajó. Úgyhogy akkor így ilyen irányba úszhattál kb. El. Oké. Jó. Ott leszel tőlük. Ígyni. És akkor polipoknak szerintem rakok be ilyeneket, mi szóltok. Jaj, pillanat. Pillanat türelmet. De igen, nem az, ez nem, az. Ezt nem néztük meg, igen. Jaj, hogy se ki tudom magam ezzel.
Mind a kettő. De az egyik a dúl. Visszából jön a fény, vagy lentről felfelé, és tovább. Beakadt inkább. Hey ho. De... Az ott rosszabb így. Szupi. Nagyon fényes. Hát lángol, ott lángol a Így van, víz. így van, így van. Csillog és lángol. Így van, nagyon szép, gyönyörű fényekkel. Vagy... Nagyon romantikus. Hogyha azt közelebb hozod és föntről izéled, nem oldalról. Azt. Érted? Mondok, hogy egy kicsit felemeled és lefele. Ezért lehet, hogy úgy talán kevés. Addig dobtak nekem léci kezdeményezőt. Köszönöm. Várjatok, én is felírom a sajátomat. Inni. Sőt, van bármit arra, ezem. Nem, nincs. Fulladatok. Mennyi? 4. Nekem 10 az ini. 10? Lábán tudsz még feljebb húzni. Nekem nincsen egy út még itt. Szerintem nincs. Nope. Dolgok, amiket nem bírok. Így van. Hát ja, közben halljátok egyébként, hogy visítoznak a mindenki a partról, ilyen nagy tombolás-rombolást, azt hallotok igazából. Káosz. Káosz és anarcsi. Szó szerint. És káosz. Káosz szónok. szónok. Szónok az Szónok. Dávid Így karaktere, van. Szónok. Így van. Káosz, szónok. Sorry, Úgyhogy próbált meg. nagyon szép ilyen sötét lila színük van, hogyha majd színeket láttok esetleg. Azt mondom, hogyha majd egyszer láttok színeket, akkor az lila lesz. Lila csápos csodák. Az enyémet. Kametről fönti. Yep. Akkor egyenlőre. Látni látszik. Az a baj, hogy pont egy olyan vizes mappunk van, ami visszaveri a fényt nagyon durván. Hát figyelj, És sajnos cseréljünk ezzel nem valahogy tudunk segíteni. mappot. Azben nincs másik mappom, ami jó lehet. De csak itt, mert itt nem veri vissza. Hát igen, szóval így nem A baj másik, ami is ugyanilyen Tegyük át fényes. ide, tegyük át ide a harcot. Így, ide. Jó, figyelj, És akkor kevésbé. Ja, egyébként ott. jó, szupi. Egy. És akkor azt kell ott elébb hozni egy nagyobb picit a kapcsit. És így most valamiért átalakult az is, hogy hol legyen a fény. Tök menő. Tök látszódik. Az a lényeg. Működik. Yeah. Na hát igen, egy dolgok. Így van. Itt vagyunk, harcolunk. az a Szóval lényeg. a polipok, neked még kell egy initiatív papi. Dobom az initiatíven. És akkor meglátjuk, mi lesz a sorrend. Na, addig én felírom Csaba az izéket. Dvácsi, Csaba Tarír. De nem tudom, mi van ma velem. 7.
jó, megkönnyítitek a dolgomat. Hogy megölj minket? Arra gondolsz? Jó. Okés. Szuper. Akkor a sorrend az lesz, hogy... Mennyit mondtál, bocsánat, pontosan? Oké. Akkor a sorrend az lesz, hogy polipok. Lehet nem akarnak minket bántani, ki Panni. tudja. Lehet, barátok, igen, meg akarnak menteni minket. Papi. Átalakult szektások igazából. Puci. A taverna szektából. Jó, akkor ők jönnek, és ők egészen biztosan el is fogják kérni az egyik... Mondd, hogy hova mozgassuk, és mozgatjunk. A másikat meg kiszámolom, de tud bonus actionből dashelni, szóval 120-at tud mozogni, úgyhogy szerintem egészen biztosan el fog tudni jönni idáig. Úgy gondolom. Ha nem, akkor meg gyorsabban úszik. Jó. Akkor kezdek azzal, ami a bucinál van. Jó, bucigám. Oké. Oksa-moksa, ami nem más, mint 16. 16 az armorom, úgyhogy akkor ezek felállnak. Jó. Az egy 12-es sebzés. Akkor jó, hogy rád menni, nekem 16 HP van összesen. Egy ilyen harapásba És lehetek grappled vagy. Nem dobhatok semmit, ha talál, akkor fixen grappled. Ja. Így van. Jó, mozogjunk át a másikra. Ő lát egy cápát és egy valami lényt, ami kapaszkodik bele, ugye? Ülök a hátán. Így volta. Hagyom De neki. egyébként te most akkor a víz tetején vagy, kim vagy a vízből, te meg a víz alatt, szóval Yes. akkor viszont a cápát fogja támadni, mert azt éri el jobban. Hajde, lesújtok rá! Az pedig egy 13-as. Megvan, nem hogy eltalál. Eltalál? Jó, nézzük. Az kereken 10. És akkor grappled vagy, majd lehet dobni ugye ellene kiszabadulás próbát. De Segítek igazából volna a grappled neked. az semmi, csak nem tudsz álmozogni, tehát ugyanúgy tudsz támadni, meg mindent. Disadvantage, nem? Mindjárt mondom nektek Grappled pontosan, vagy. nehogy hülyeséget Azt Az mondjak. a mondja, restrain, nem? Azt conditions- írja, Az hogy speed 0. Grappled. The condition... Egyébként igen, azt írja, hogy 0. Ennyi, ő nem tudsz elmozogni. Az semmi. Mondom, hogy Az incapacitated az, amire én Azzal gondolom. meg Az meg nem nem tudsz tudsz támadni, reakciókat, meg akciókat. De a grappled az igen, az nullára csökken a sebességed. Így van, nem tudtok egyelőre mozogni. úgymond. Szétcsapom őket majd. Jó, akkor ők nekik ennyi is volt a keresem a környükén, úgy szabadnak a gondolom. hangját. Úgyhogy Nem akkor a emlékszem a következő az nem más, mint Panni. Amit Poli, Panni, Bár most Papi, szintet lépett. és vele egy puci. Hát én akkor ezt így tehát hogy telepatikusan azért így telekürtölöm a világba. Ez egyébként kérdés bennem, most így fel is teszek, hogy elvileg tudsz-e a broadcastolni, vagy mi? telepatik... Igen, mert hogy a telepatiknál csak ennyit ír, hogy you can speak telepathically to any creature within 60 feet. Szóval akkor mindenki, aki nem magánál... a creature, hanem bár, tehát, hogy te bármelyiket Any. kiválasztod. De azt nem írja, hogy mondjuk látnom kell, vagy ilyesmi, szóval, hogy ez hogy működik. Hogy mondjuk, ha nem tudom, hogy hol van Dávid karakter, akkor tudok vele beszélni, vagy nem? Hát figyelj, próbálj meg, aztán meglátod. Mert hogy... Én most csak így De nem, mert hogy most ez egy új... Most Mármint, így nem... hogy mondjam, Tényleg. én úgy gondolom, hogy ez egy új képesség a karakterednek, Ping. amit még nem Igen. teszteltél annyira, Ping. szóval simán lehet az, hogy még próbálgatod, bénázok, hogy mi ja. lesz. Persze, szerintem ez simán valid. Jó, akkor ezt nem tudom, meg tudom-e csinálni, hogy ez csak ilyen actionön kívül csak így bele kell tenni. Polipop, baszki! És akkor nem célzott senkinek, És nem, csak így... igen, így nem célzom elereszted, és senkinek. akkor majd valaki megkapja. Aha, vagy igen, vagy nem Jó. tudom. De hogy ezt igen, és az actionömet viszont arra használnám így cápaként, hogy grappelölve vagyok ugyan, de harapni még tudok. Jó. És itt van ugye hőtársam a hátamon, ami azt jelenti, hogy 5 feet-en belül van, tehát akkor van ilyen, hogy pack tactic, ami azt jelenti, hogy advantage-el dobok, hogyha egy társam 5 feet-en belül van. Nice. És csak te vagy a társad is majd. Csak én. Vagy nem? Várjál? Mindjárt megnézem majd. Csak nem akarok sok időt elbassízni. Paktak. Jó. Oké, Reef Shark, Szerintem Reef az csak Shark. neked vonatkozik. Valósz, itt van Reef Shark. The Shark has advantage. Oké. 19 volt az első, 15, jó, 19, meg... meg... Meg számok.
meg számok. Megvan 19 plusz valamivel? Bőven. Jó, akkor majd megnézem. Igen, és akkor elvileg 1d8 plusz 2. 19 plusz 4, ott van. Weapon attack, 4 plusz. Jó, oké, akkor 23 sebzel. attack, és akkor 7 plusz 2, 9 piercing damage a polippa. 9, rendben. Ez volt az actionom, és akkor mozogni nem tudok. Oké, papi a következő. Hát én itt vagyok rajta a cápa hátán. Szóval most már, mint nagy fegyvermester, én hát nem tudom körbeúszni, megpróbálom használni az új skillemet, mert 5-tel nehezebb, vagy 5-tel nehezebb eltalálnom, viszont hogyha eltalálom, akkor 10-zel nagyobbat ütök rá. Oké. Nem rage-elek, mert akkor felgyújtanak. Köszönöm, hogy nem. Na nézzük, hát ha. És geci, ilyenkor dobok egy 2-es. Jó, szerintem a -3-mal nem találom. Jó, de egy kis nem Én már azon gondolok, hogy majdnem a Panniba találsz bele -3-mal, nekem kicsit ilyen. Az nem 1-es, az csak egy nagyon rossz dobás. Kérem. Jó, és akkor bónusz akcióban még a szarvammal is megpróbálok oda döfni. Biztos alapon vagyunk. De ez nagyon rossz lesz, akkor már. Not cool. A Panniba megy. Ledobom akkor a picsába magamra, és megyek a partra. Azt mondja. Dash. 16. 16 az átmegy. Jó, 6 damage. Hát úgy, jó. Mellé ütök, és akkor... Jó, szuper, oké. És akkor most Buci következik. Jó, én... Hogyha nem akarsz más csinálni. Akcióból lehet kijönni grappled-ből, ugye? Így van. Jó, akkor maradok grappled-be. Ja. Chill. Mi az? Shocking ez. Nézzük. Ó, ez jó. A vízi dolgokra. Sok 10... Attackon 14. Átmegy. Yeah. És ilyenkor az nem sebez vissza már vízben, vagy? Egy. Elsebzés? De nincs rá. De az nagyon cheap. Az nagyon, látod, hogy mindjárt meghal. A 2 HP-s polipoktól rettegve. Így van. 2 HP-s Jó, polipoktól csinálsz ments még meg, uram, valamit, minket. Buci? Nem tudok, szerintem. Jó, hány HP-n vagy amúgy? 13. Jó, ez meg lesz ellened. Ó, szerencsét, ez nem túl jó, ez 7. Továbbra se nyikkansz? Méltóságon aluli? Hát nyikkanok én, de azért az ütésekre nyikkanok, mert az fáj, de... Jó, akkor a másik az... Látni látsz, hogy ez történik. Igen, de grapple-be vagy, szóval... Az Pannira Na, támad, mert akit grapple-ölnek csak arra támadnak. Ez viszont 16. Majd megvan. Mármint, hogy eltalál. Jó. Oké, akkor ez ugyanúgy 7. És akkor Panni jön. Whoop whoop. It's the sound of the polyp. Whoop whoop. Hát, látom vajon, hogy mennyire van vacakul a polip, vagy annyira az érzelmei nem tükröződnek az arcán. Hát figyelj, igazából az, hogy megsérül, azt látod, azt fel tudod mérni, hogy azért még ebben van... Még nincs halálközeli állapotban. Jó, de hát ha egy dupla atakkal az lesz, mert hogy egy tőlem, és akkor lehet, hogy tripla, mindegy, meglátjuk. Én most még egyelőre... Milyen messze van tőlem? Buci? Igen, 5, Andronikos. 10, 15. Talán 30. Várjatok. Már nézzük átlósan. Hát szerintem 25-ből már eléred, azt gondolom, de szóljatok, hogyha rosszul számolom. Szerintem 25-ből benne van már. Ja, de hülye vagyok, onnan mértem, minden keveje 5. Hát inkább 30, akkor talán. jó, most az a gondolat van bennem, hogy ha rám csap egy opportunity-val, nem vagyok előrébb, mi több lehet, hogy meg is gebed a kis alakom, szóval megpróbálnék minden erőmmel arra koncentrálni, hogy szétharapom a picsába. Jó. Meg te ugye grappled vagy, jól tudom, szóval akkor Igen. neked action is lenne kijönni. Igen. Jó, oké.
Kicsit be tudtam zoomolni, egy kicsit jobban. Nat 20! Gyerekek, az első dobás. Vajon, ha még egyszer Nice. kidobom a Nat 20-ot? Ja, de Nem. dobjál, hogyha ezért, mert dupla nat 20-ra lehet, hogy ad valami pluszt. Hát Lehet, két felrobban az is magától. Insta. Ennyi. Egy nat 20. Jó. Jó, akkor 24, és akkor ugye csak a kockát kell duplázni. 2D8 plusz 2. Na, ez Jó, nagyon akkor jó. 8, az 10. már 10. 12. 12 összesen, ugye? 12 piercing. Jó, azért ez fájt neki, úgy? Na, körülök. Rendben. Csinálsz még valamit? Ö, Cápollak, ez ment nem. most. nem, más nem. Maximum csak annyit még így, nem tudom, hogy meghallják-e szintén, de, vagy nem tudom, hogy action a telepatikus képességemet használni minden esetre. Én akkor most így Buci karakterének céloznám, hogy tarts ki, megyünk mindjárt, tarts ki! Jó, akkor ezt hallani fogod. Egyébként nincs a leírásban benne, hogy ez mibe kerül? Vagy milyen izéba? Szerintem ez ugyanaz van rá, Mint mint hogyha a, beszélni, mint a egy-két beszéd, és a mondatot. beszédnél Jó. már úgy van, hogy max. egy mondat, nem? Egy rövid, nem összetett Hát egy mondat. pár szavas, azt hiszem, Igen. szóval nem egy ilyen hosszú... Tarts Mindjárt ki, megyünk, vesző, érted? tarts ki, Igen. vesző, megyünk felkiáltójel. Jó, Persze. igen, ének, oké. Ez még itt simán belefér. Jó, akkor te más nem csinálsz, akkor a papi következik. Én ugyanaz. Csapom a rendítetlen megőrülés baltájával. Jó, csapjad. Megdög lesz! Azt mondja, hogy az úgy... 11? Az pont megvan. Pont megvan? Ó, az jó! Na nézzük, bazd meg, Jó, akkor ez 14. Sebzés? Igen, mert 4-et dobtam összesen, de az a fittel plusz 10 sebző, szóval 14. Okés. És bónusz akcióból még Jó. a szarvalmal is rámarok. Az egy 10-es. Az meg mellé, jó. Akkor ennyi. Jó. Akkor Buci következik. Én elkezdek egy Force Life-ot kasztolni magamra, azt végtelen mennyiségszer tudom, a Feast, a Fiendish Vigor miatt, és egy actionös, 1 óráig rajtam van, és az azt jelenti, hogy egy lila lepel lesz körülöttem, és kapok 7 tempó HP-t. Nagyon szuper. Még valamit csinálsz-e? Ennyi volt az actionom, bonus actionben nem tudok kiszabadulni, meg semmit, reakció meg már felesleges. Akkor támadok a... Ez szerintem nem fog átmenni, neked a 15 nem megy át, ugye? Az pont nem. Na, hát akkor szerencsés vagy. Akkor még egy körig kibírod. Akkor nézzük a Pannit. Ez sem túl jó. Ez 14. Hát tehát, hogy eltalál. Általában? Aha. Jó. A cápa mágikusan gyógyul 5-öt, jó? Nagyon Tényleg? rosszat dobtam Lehet, most hogy én bónusz akcióból csak neki futásból tudok szarval támadni, egyébként csak félrelökni tudok. is. Jó, akkor nekem adom közben a sebzést, ami 5. Pont 5, akkor az alakomat Pont ennyi volt elvesztem. HP-d? Igen, akkor a kis Ú, Reef az- Shark szátonycápának ennyi. Jó, viszont azt mondom, hogy szerintem nem ment a grappled, mert hogy tök más formád lett, Aha. úgyhogy akkor abból a csápjaidból ki tudtál szabadulni így. És leesek a vízbe, Jó. vagy a nyakában leszek. Leesel a vízbe, mind a ketten a vízbe vagytok. Akkor gondolom atlétika megint. Dob, és a Paninak is most kérek egy atlétikát, mert ő a víz alatt volt, grapplölve, fel kell ugye úszni. 22. Ha baj van, akkor majd én segítek. 13. 13, jó, oké. Igazából nem úsztál sokat lefelé szerintem, szóval nem annyira nehéz onnan feljutnod a felszínre, úgyhogy ez megvan. Jó, akkor ez voltak a polipok, ha jól gondolom, úgyhogy akkor Panni következik. Grappled-ből ellenerőre lehet kiszabadulni ennél a polip? Ennél meg kell dobnod egy DC-t, és ennyi. Francba. Ja. Én jövök? Hát de az ugyanúgy erő. Értem Próba. csak, hogyha de akkor tudtam volna debuffolni, hogy akkor mindig léni Ja, az ő savingére, de okos. mindegy. Jó, akkor amit szeretnék csinálni, elmondom is, nehogy rosszul mondjam, de akkor az actionom az lenne, hogy tolok egy second level Azt hittem, Spelt? second wind, vagy mit mondom, micsoda? no, no. Neked ilyenet is van? English az Olyan second, is second van. level spellcasting lesz. Igen, le is húzom, és akkor ezt egy új spellre használnám el, ami nem más, mint a
Summon Beast. Wow! Szóval- Micsoda izgalmak. Summonálnék egy beastet, keresem majd a Kis statokat, kutyákat a mert az vízben. elvileg közvetlenül utánam jön mindig, tehát most Tengeri csikó! a summon Mi a természetes ellensége a polipopnak? Segítsetek, kedves A nézők! japánok, nem? Nem a megacáfa. Ja, megalodon. Igen? Azt hittem a japánok, mert sushit Ja. csinálnak belőle. És akkor- Japán anime karakterek. Hát, Ezek nagy ellenségek. Ez a Summon Beast, igen. Csak nem tudom, hogy ezt kimentettem-e, vagy mindegy, rá fogok keresni. Megvan, és akkor bestiális spirit lesz, small beast, itt van, megvannak a statok, és akkor elvileg ez a lény, ez mindig utánam fog támadni, utánam fog jönni a sorban. Okay. Tehát akkor majd Szóval elvileg vele ezután egy Ez micsoda? bombát Hány támad. darab? fogok is majd tudni. Micsoda? Ez hány darab és micsoda? Ez egy darab, picike, mármint hogy smallnak Nézzünk számít. Figura. És Bocsánat. legyen mondjuk egy pici... Legyen az Póni. annak a Baby cápa. zátonsárkának, igen, a Baby picie. cápa, ami az előbb volt. pararapara. Jó, megpróbál Hogyha keresni lehet. neked egy béka. A béka is jó. Békacápa. Hova akarod Egy pontosan? nagyon-nagyon mérges tekintetű béka. Így van. Várjál, jobb Ne, ötletem bocs. nincs a békánál. Nem para. És jó, itt. Így itt Jaj, de aranyos. van. Békacápa. És azt lehet irányítani, hogy mennyire legyen intelligens? Mondjuk, hogy közre fogja velünk? De ő te irányítod, Tudom nem? irányítani telepatikusan ráadásul, úgy, Végig ahogy ha minden esik. igaz, Így van. megbeszéltük. Hát akkor biztos ide jönne, hogy advantage-el is. Így Hát van. még nem tudja, hogy hova megy, mert még nem csinál semmit, csak Igen. így létrejött ebben a szférában, és És ő milyen teljesen állatkinézete van, vagy kicsit ilyen áttetszős, ilyen... Vagy ilyen... fényt egy kicsit tud magából árasztani, egy Bármit kicsit ki- ilyen Milyen homályos, ilyen látszik, ilyen hogy... világító. Micsoda? Hozzáértek Világító. az. Hogy lásd, Amúgy én nagyon hogy lásd te szeretnék is, ilyen hogy ott van egy méregbékákat ilyen kis tartani. világító téma. Tehát, hogy enyhén világítani, ilyen kis luminescent, ilyen kis... Jó. Mint egy Ja, Szent tényleg, mert János sötét van, bogár. akkor nekem végig disadvantage-e kellett volna dobnom, nem? Igen. Például. É, Nem fejelsz, disadvantage-et dobsz. Igen. Egyébként csak vagyok. Jó. Nem jó, baj. szóval, hogy akkor ez lett volna, hogy a summonölöm ezt a kis, mint egy Szent János bogárnak a kis feneke úgy... És te ilyen most kis... normál alakban vagy. És én most normál alakban Szóval, hogyha vagyok. te is most támadnál, te nem látsz te látsz a sötétbe? Szatír vagyok, nekem... Ebben segíts, mert ez már... Az azt jelenti, hogy lányokat molesztálsz. Ez melyik? Nem diszkriminálok nemek alapján. Ja, akkor te mindenkit egyenlő módon zaklatsz. Azonnal. Azonnal? Azt hittem várni kell egy kicsit. Ugye nézem majd. Én is nézem közben. Ja, várjál, hát itt van előttem a könyv. Én Minotaurus vagyok, én nem Na, látok. mit csinálok? Hát miért nem én nézem? I'm Ezt, a hogyha már nem simple tudod fejből, man. akkor legalább nyisd már ki. Én nem látok ilyet. Én se látok ilyesmit. Akkor jól Szerintem. emlékeztem. Akkor viszont neked is, akkor mostantól disadvantage, hogyha támadtok, ugye? A spellre gondolom nem, de hogy igen, de Így akkor... van, így Egyébként szerintem nem fog nagyon sokáig ez kell lenni, mert ugye az actionömet arra használnám, hogy akkor summonoljem a Beast-et, és egy gyors technikai kérdésem lehet? Persze. A Spirit Totemnek ez egy bónusz action, de hogy ahhoz nekem nem kell mondani semmit, tehát ezt animal formban is tudom summonolni ezt a totemet? Hát ez necces kérdés, mert hogy... Mert hogy mi kell hozzá? Nem írja, hogy pontosan mi kell hozzá? Szerintem... Mert hogyha csak 18. szinten tudsz varázsolni, Hát meg hogyha most van Akkor- verbális összetevője cápaként, akkor nem beszél. biztos nem. De most nem. De most már nem cápa vagy. Igen. Szóval most már kimondhatod, hogyha kell. Mondhatod, igen, hogy csak soros, tehát. amiatt kérdezem, Visszaalapulja, hogy vagy ilyesmi. igen, Jó. de mindjárt Spirit Totem, Jó, addig megnézem, itt van. Hogyha majd esetleg úgy döntesz, hogy megidézed, akkor itt van Többféle hozzá színes jelölés. haj. igazából is. nincs Így ideírva, Így fel lehet. csak annyi, hogy bonus action, 1 percig, 60 feet-en belül, ameddig látok, ott helyezhetem el, és 30 feet-es a rádiusza. De az, hogy Ez nem kell, napi meg egy. kéne hozzá szólalnom, Ez az... a napi egy. A Spirit Totem az resztenként egyszer lesz. Igen, az Szerintem azt resztenként. Tuti előtted az előző nagy csodát. Fú, én már nem emlékszem Totemet rá, nem de lőttem el. amúgy Nincs csak gyanús totem, nekem... nincsen kipipálva.
Figyelj, én már nem emlékszek, mert már elég rég volt, szóval nem fogom tudni ezt megmondani, de én elhiszem, amit te mondasz. Szóval, hogyha... Hát nincsen kipipálva, szóval szerintem nem, meg szerintem én el is feledkeztem őszni, szóval arról nyílt tudok. Szóval... Most még van bonus actioned, ugye? Van, az még van, csak az action-t lőttem el, csak a kérdésem az vajon az, hogy meg tudom ezt csinálni Beast formban, vagy nem? Jó, vagy Beast formban. Tudom, csak de hogyha meg hogyha tudom most csinálni, csak akkor most a bonus action-omat a- wild shape-re használnám, mert amúgy mindjárt megdeglek. én azt mondanám, hogy szerintem ne tudd. Ne tudjam, hogy, jó. Az túl... Mert hogy semmit nem tudsz varázsolni, úgy mondjuk nem írja, hogy kell hozzá, szóval ez kicsit ilyen necces kérdés. Szerintem inkább ne, szóval akkor, hogyha lőd el, akkor most, hogyha úgy gondolod, most már még van bonus actioned, nem? Van, csak akkor, hogyha nem tudom ellőni animal alakban, akkor inkább nem lövöm el, és a bonus actionömet azt a wild shape-re használnám megint, mert egyébként így vakon vagyok, és a Poppynak a HP az annyira nem rózsás, bár annyira nem is tragikus. Jó, akkor ezt a kört még hátra kibírom, akkor a bonus actionömet azt a medve totemnek a megidézésére használnám, ami azt jelenti, hogy 5 temp HP, 9 temp HP, mert 5 plusz a druid szintem, ami 4, tehát akkor 9 temp HP nektek, plusz advantage strength checkekre és savingekre. Jó. 30 milyen feet-en belül. színű ez, hogy néz ki, hogy képzeljük el? Hasonlóképpen ilyen zöldes, mint a 10 feneke a... HP? 9. 9? Az jó, már ez akkor felülírja az enyém. 9 temp HP. Igen, és hogy ugyanilyen kicsit ilyen... hogy hívják ezt a szint, ami a Szent János bogárnak a vége is, az igen, és az is ilyen kicsit fényes, enyhén. Ja, az zöldes-fehér. Okés. Azt mondanám, hogy Jó. teljesen hasonló, mint a kis Annyira nem mondhatom azt, hogy világít, hogy ez miatt jobban lássatok, mert ilyen hatásuk nincsen, de egy ilyen nagyon halvány derengése van mindegyiknek, szóval, hogy és ilyen enyhén áttetsző. látszik, hogy mágikus eredetű. Hova szeretnéd, hogy lerakjuk? Úgy, hogy körülbelül kettőnk között akkor odaadom neked, hogy az ott tökéletes igazából, hogy minden, az összes társam, elég akiről nagyobb tudok, területe egyébként, úgyhogy... az összes társam, akiről tudok, benne legyen a 30 feet-es rádiuszában. Jó, tehát most mindenki benne van, és akkor plusz 9 temp HP. Így van. Szuper, ez nagyon jó volt. A swimming speedünk egyébként mennyi humanoidoknak? Meg gondolom nem annyi, mint a járó. Fele? Vagy hogy szokott lenni? Vagy erőtől függ? Megnézem nektek. Nézd meg, hogy swim. Ugye ez ilyen buta kérdések, amiket felteszem. Együtt tanulunk. Jó. Akkor... a majd papi fog következni. De bocsánat, még a kis kis Spirit Beast-em igazad van, akkor az jöhet is addig. Megörültem neki, hogy mondom, hogy mi a terv vele. Azt mondja, hogy even if you don't have swimming speed, you can still swim most of the time. Doing so costs 2 feet of your movement for each 1 feet. Szóval lefelezve az 15. Az logikus lett. Igen. If the lake face is difficult to switch, such as moving river, the athletic... Aha, akkor alapból egyébként tudnánk úszni, csak hogyha nehéz víz lenne, mondjuk folyó, akkor kéne atletikat dobni. Azért. Így van, a távolsági ugrásnál is valahogy úgy van, hogy strength-ettel egyenlőt tudsz ugrani, hogyha előtte 10 feet neki futsz, vagy valami ilyesmi, az is. Tehát igazából ez hasonló, csak mivel hogy... ez egy river, azért dobatott velünk atletik. Hát nehéz, igen, ez a terep, ez a... De ez akkor szerintem minden eléggé. mozgásnál kell majd nekünk dobnunk. Jó. Az, igen. De azért kaptunk most advantage-ot rá, azért van a totem, az advantage-et azt Jó. Na, az a kérdés, nem? Jó. Igen, itt is Pack Tactics van, és mivel ott van a közelembe, ezért én most azt csinálnám, hogy ezt a kis
lényt, elküldeném Bucinak a karakteréhez, hogy közre fogják. Jó. Rakjam én? Vagy rakját? A békát. Hát inkább megkérnélek téged, mert neked közelebb van. Bezártunk fenn, mert hogy nagyon nagy a hang kint. Szerint... Be. Ez a hisz... Akkor jó, akkor már megjöttek és nyitottam. Szerintem igen. Szóval akkor ez a kis picike kis cuki lény, elmondom neki telepatikusan, hogy menj oda, közre fogja Bucival a polipot, és akkor ő tolna rá egy mold, tehát hogy így ráharapdálna. Darth Maul. És ez azt jelenti, hogy ugye advantage-ral megy, mert egyébként is mert pektektik, meg egyébként is mert közre fogjuk. Jó. Tehát akkor, ez egy, nem tudom, 17 volt talán, de nem vagyok benne biztos, mert le van kopva a 17. Dobhatok egy újat? Az előző az 6 volt. Ahogy neked jó, hogyha nem egyértelműen látod, akkor nyugodtan dobj egyet. 17. De akkor adjak 17. egy másik D20-at? Vagy? No, Nem van kell. másik, akkor ez Jó. 17 plusz Az sok. biztosan menni fog, igen. Igen, és akkor ahogy ezzel tudok támadni, az nem lesz más, mint D8 plusz 4 plusz 2. D8. Jó, mondjuk Na, én. D8. 3, meg 4, az 7, meg 2, az ugye 9. 9 piercing damage. Aha. Jó. Oksa. És ez a bucébe, ugye? Igen. Buci polipjába bele. Jó. Jó, még valamit akkor? Nem, köszönöm. Jó. Hova? Nem vagy grappled. Ja, hogy én el tudok... Például. Ja, hogy igen, azt elfelejtettem, Te nem vagy hogy már a saját körömbe Poppy tud mozogni, mert most már nem vagyok grappled. Viszont szerintem elég bénán úszok, de megpróbálhatom. Megpróbáltam azt, hogy így tehát így közre fognám a polipot. Persze, ugye, ahogy beszéltük, Athletics próba lesz, hogy mozog, és ugye akkor felezve. 5-1 kocka, Mármint nem a ugye? dobást felezed, hanem ugye a movementedet. Azt tudod csinálni, hogy te az egyik oldalra úszol, én meg majd megpróbálok a másikra, mert 15 feet-tel nem tudjuk körbeúszni. Ugye. Szóval így Jó, egy, akkor először egy 3 atletik. ide tudsz jönni. De advantage-el már ott a birtotám. Tényleg. De a strength nem Hát a megy, nem? strength. De a strength. A Jó. atletik a strength. Oké, akkor 9. 9? Jó, akkor sajnos kicsit úgy érzed, hogy azért fáradt, hogy így csata közben kell úszni. Akkor azt mondom neked, hogy egyel kevesebbet tudsz mozogni, jó? És tudtál azért valamennyire úszni, nem fulladtál Jó, meg, de köszi. kicsit lassabban haladtál, mint azt tervezted. Majdnem kurva, már pont odaérek, szóval jó Amúgy lesz. a totemnek a temp HP hatása a spiritra is hat? Az izédra... Minden friendly creature. Creature-t ír? Mert ha creature, Ö. akkor biztosan. Azt mondja. Allies. Hát az élet. Each creature of your choice. Each creature. Hát, Choice, te kiválasztod őt, akkor Kiválasztom igen, őt persze. is, jó, akkor neki is. Köszi. Szuper. Akkor így 39, mert ugye Kis 9 baby temp shark. HP. Sőt, lehet így Jó, írom. akkor hogyha Temp. semmi többet harmadszor, Nem, akkor köszi. a papi jön, meg a anyukája. Nézzük, úszás! 6. 6 lett az Athletics-ed? Aha. Advantage-el. Nagyon rossz. Dobtam egy 1-es, meg egy 5-ös. Jó, úgy érzitek, mint hogy ez a fekete víz, ez víz, egyértelműen. De nem pontosan úgy lehet mozogni benne, mint egy vízben. Mintha kicsit nehezebb lenne. Egyáltalán nem tudtam mozogni, vagy... De egy kockát mozoghatsz. 6-tal. Nem fogom... Egyébként mennyi nem fogok mozgásod odaérni. lenne? Hát ha 15. 15 lenne, az Ami 3 jön. lenne, 6-ot dobtál, akkor egyet tudsz mozogni benne. Jó. Akkor így viszont én nem érem el, mert hogy nem vagyunk izébe. Nem vagyok 5 feet-en belül. Nem baj, Nem vagyok benne az mozzanál engagement is a- range-ben. Nincsen reach-e. Nincsen reach a izének, a nagy baltának szerintem. Az csak a javelinnek lenne. Nem talán még annak se. Hát akkor bele tudsz dobni. ugye. 5 feet reach van. Az mit jelent az 5 feet reach? Hát Hogy az a normál, amikor mellette állsz. Amikor mellette akkor állsz, tudsz így van. Értem. Hát akkor javelinnel tudom dobni maximum, de nem fogok dobálni javelint egy... Hát akkor ennyi, én ebbe a körbe nem támadok. Izét tudok csinálni, advance-olok, és akkor tudok mozogni még egyet. Nem? Persze. És
És akkor bemozgok ide, hogy ő tud ütni, de még hát ha Mármint desseltél? Az. Jó, mert... Elnézést. mert akkor viszont igazából szerintem dobhatsz még egy athletics-et, és Nem. akkor lehet, hogy többet tudsz mozogni belőle, mert ezek két független mozgás. Sem. Az első dobásom az 12, ez jobban hangzik. 14. Jó, le tudod mozogni a 3 kockádat, vagy Jó. ez 4 zed, de tök mindegy. Akkor én bejövök ide, és akkor közre azzal pont fogjátok közre fogni. fogom majd. Szuper. Yay. Szuperságos. Csinálsz-e még valamit? Hát ez volt az akcióm, bónusz akcióból, mivel nem támadtam, ezért nem tudok támadni. Mekkora hozzám képest a lény? Hát ő egy large. Large, akkor nem tudok semmit csinálni. Akkor ennyi. Jó, szuper. Akkor nagyon szúrósan nézek rá. Nagyon jó. Szétesett csapva! Szétesett csapva! Akkor Buci következik, ha minden igaz. Az a baj, hogy a Shocking Grasp-nek a reakció izéje az a cuccnak a következő köréig tart. Tehát tök felesleges most Shocking Grasp-elni, a következőbe megpróbálni kiszabadulni és elmenekülni videót. Mert hogy utána jön egyből és Mert lejár. Hogy, igen, tehát lejár. Tehát nem az én körömig. Kurva anyukat. Igen, az csak akkor érdemes, hogyha előtte jön. Ha előttem van, igen. Mert Bár igazából akkor sem. Nem, mert akkor, hogyha én előtte vagyok, akkor le-Shocking Grasp-elem, és abban a következő köréig nincsen reakciója. Tehát utána én tudok cselekedni. El tudok menekülni, mert neki még nincsen köre. De mire te jössz, megint addigra neki megint lesz köre. Hiszen te ezt a te körödbe De hogyha én csinálod, előrébb vagyok, mire újra jössz. én jövök. Igen. Shocking Grasp, és ő a következő köréig, nem abban a körben, amiben megkapta, hanem a következő köréig. Tehát egy körön keresztül nincsen reakciója. Aha. Csak itt ő hamarabb jön a körbe, mint én. És akkor nem úgy lesz ugyanúgy, hogy a következő körében nem... Hát most ebben a körben nem lenne neki. Ja, értem. De amikor mivel ő már jön, volt, ezért nincs értelme. Hát ez jó, az. oké. Úgyhogy... Magic Missile. Próbáljam megszurkálni. Are you in depth? Magic Missile. Hát végül is azzal fixen 4-et söpzek. Még a Shocking Grasp-ben nem. Ja, megpróbálom megszurkálni. Jó. Tizen... 3... Megvan. 2. Megvan. 12. Úgyis. Az viszont akkor D6. Akkor a lándzsával megszurkálom. 7-et szúrok vele. Wow. Jó, szuper. Az igen. Szóljál, szar a hogyha burigálni. mert mivel Pact Blade a lándzsám, ezért az magical, tehát szóljál, hogyha van valami olyan, mert Okés. magicalnek számít. Jó. Akkor megvoltál teljesen? Ja. Akkor jövök. Na nézzük, Buci. Mit kapsz vissza? Jó. Lássuk. Ez be fog biztosan találni. Jó. Jó, viszont nem túl sok a sebzés. 6. Hát, akkor maradt még 3 tehát. Na, miről beszélsz, tök jó. Oké. Panni! Én akkor... Ez nem, Ja. ez semmi. Ez hagyjuk. Ez nagyon nem megy be. Jó. Sose bánt. Én Ja, nem bánom. azért mondom, csak ez ennyi volt, akkor te is jössz egyből. Szuper, akkor a bónusz actionemet elvinném az utolsó wild shape-re, ami még van, és akkor így Wow. ezzel ki is van maxolva minden, még egyetlen egy second level spell slotom marad, de azt ugye most így nem fogom tudni használni. De akkor most a változatosság kedvéért nem cápával alakulnék, Na! nem zátony cápává, hanem átalakulnék egy krokodillá. Az menő. Rocky. Igen, egy krokodillá. De ez Nézem, a hogy normál mivel ő méretű, large. nem az Tehát óriás, én ugye? benyomom a lángoló Még egyszer, izémet, Sima krokodil, nem az cuccomat, óriás az 10 krokodil. feet, Nem, és sima, így éri viszont el a sima is vele, large. Viszont őt meg tudom sebezni. Azt írja. Az óriás az meg. Az jó Crocodile, lehet így. large, beasts, unaligned. Akkor te is lásd, tényleg. Van ilyen. Kicseréljük? Ups. Hát igazából csak lovunk van. Az tök Jó, jó ez. Szerintem az egy ló krokodil. Lokodil. Jó, Lokodil, akkor, dobjátok a padlóra. Loko.
Lokko. Köszi. Köszi szépen. Itt a lokodil. És Jó. akkor ez volt a bónusz akció, és akkor az akció, az pedig a bite lenne, ráhaladnék erre a polipra. Egyébként bónusz actionből van az átalakulás? Yes. Jó. És akkor ugye a közrefogás miatt advantage, ami jól is fog jönni, jól jön, mert egyébként itt 11 pont megvan. Igen. És akkor azt mondja D10 plusz 2. Mert én actionre emlékeztem. Neked van valami különlegesed, amit tud? Nem. Mert itt action van. Én meg És én is úgy bonus action-t emlékeztem. írtam fel. Wild shapehez. Wild shape. Druids to use an action. Te milyen izé A vagy? moon druidok tudják bónusz actionből, Lehet. ha jól látom, és Oh, te fuck. nem moon vagy, ugye? Ne, én Shepherd vagyok. Lehet, hogy a sepelők is ilyen átalakulós menyók. Nem tudom. Ők ugye a totem idézősek. Igen. Man. Ha ez így van, akkor én ezt végig rosszul csináltam. Azért kérdezem, De mert nekem nagyon let me- gyanús. Mert a let me combat- check. Nekem nagyon-nagyon gyanús. De lehet, hogy én tévedek. Nem, Nézzétek igazad meg, van. kérlek. Melyikünknek van igaza? Nekem. Fontos. És ha jól láttam, akkor csak a hold köre, vagy nem tudom micsoda Oh man. tudek. Azért, Annak igen. kellett volna menni. Jó, akkor ez... Akkor most annyit Akkor ez tudok, volt az hogy, action. hogyha az akarod, action. hogy mégis mást actionolsz, akkor még most megváltoztathatod. És ezt írd át. Uh-huh. Hát mindig az lesz, hogy akkor... Nem, köszönöm, maradok ennél. Akkor Jó. ez volt az action, és akkor bónusz actionből igazából nem tolok Igen, csak azért semmit. jut így. eszembe, mert nagyon megjegyeztem, hogy hát úgyis voltam már druidával, de hogy most a Wow. Baldur's Gate ugye ott is actionbe kerül, és akkor addig nem csinálsz semmit, amikor átalakulsz, és az kicsit szopi-mopi. Hát mert az az akciót az. Igen. Mondjuk make sense, hogy ez a lot of effort, hogy eléggé sokba kerül. Jó, Igen. akkor csak... csak csomó temp HP-t, úgymond, mert idézőjelbe temp. akkor viszont az összes actionemet arra használnám, hogy ilyen nagyon elaborált, nagyon király, nagyon acsarkodó, ilyen hatalmas fogakkal rendelkező krokodillá Így van. változzak. És jön a békád. Mi? Békád. Béka. És most jön a béka, igen. A békával ugye szintén advantage-ral lehet dobni, a pack tactic miatt. 16 plusz 4, akkor... Miatt az meg közre fogjuk. Hát, Perspektív az 5 feetre vonatkozik, nem? Vagy 5 feeten belül, de az egy ja, de bocs, igazad van, akkor az összefogás miatt van advantage, és akkor így összesen 20, 16 plusz 4, és akkor a damage, az egy piercing damage lesz, és D8, az 2, meg 4, az 6, meg 2, az 8 piercing. Jó, oké, sebezted. Sokat sebeztél már bele. Igen. 10 valamennyi. Én is rávertem a plusz 10-essel. De ez most erre ment. Tudom. Ja, nice. Jó, még valamit? Nem, köszönöm, nem mocorgok. Jó, akkor a következő papi. Oké, hát így most már nem advantage hanem simán dobok, hiszen advantage-em lenne, de disadvantage-em mivel nem látok, ami így kiüti magát itt sima. Így fogom, és ugyanazt fogom csinálni, hogy -5. Nem akarsz berage-elni bonus akcióból, ha még van rage-ed? Nem tudom, hogy van-e még Van egy darab rage. Annak a polipnak már kettő annyira is durván van. sok HP-ja nincs, Jó. azt látjátok, hogy szegényken nem nincs Jó, annyira 2 jól. sebződik mágikus tűzből. Viszont az mekkora a Panni kapja? 10, ezért pont nem kapja, mert ő Jó, nagy. nagyon jó. 2, oké. Így, és akkor innentől kezdve plusz 2 melee damage, meg rezisztancia, meg advantage, nézzük, azt mondja, egy darabbal dobok. Teljesen jó, 18-al eltalálom. Így van. Mert plusz 5 pont a weaponöm, amit így nem adok hozzá, mert -5-tel dobom, szóval 18. És akkor nézzük, hogy mekkorát csapok Na így bele a Ki grépta. tudod-e végezni? Hát figyelj, szerintem azért egy 24, 25-26 az működik. Igen, hogy szeretnéd kivégezni? Sushi!
Ketté csapni. Csodálatos, ketté csapod, egy kis ilyen tinta ki is jön belőle, hogy ketté csapod. Igazából tök Az ráharapok. Tök fekete a víz, úgyhogy tök, Marcangolom. majd, hogy nem tök mindegy. Erre még nem vagy allergiás. Igen, ezek a gondolkodni, most fog kiderülni, hogy elkezdesz megfulladni tőle. Ráharapok. Feldagad a tork, és... Szétkönem az arcomon a fekete tintáját. Úristen. És tudok mozogni. Dobok atletiket, hogy Dobd, addig én leveszem ezt, hogyha nem esek össze közbe. Ó, köszi. Megérkeztem a játékba. Így van, felébredt a karaktered. 20-szal gondolom tudok húzni. 15-öt. Persze. 1, 2, 3. Arra úszok. Jó, szuper. Bucikához. Jó. Még nem vagyok ott range-be, de a következőbre odaérek. Így van. Ha nem úszik el. Jó, még valamit csinálsz-e? Nem, teljesen izébe vagyok. Ideg állapotban vagyok. Jó. Csak a vért látom. Akkor... Bazd meg, ég a buci. Ja nem, mert újra aktiválnom kell, hogy meggyulladj. Izéből bónusz akcióból. Én úgy emlékszek, hogy minden aktiválásnál sebez, ugye? Szóval, hogy hiába ég, valójában nem sebez. Így van, csak aktiválásnál, Így akkor van. így fellobban, és így nem most csak lángol a testem. Lángol a testem, akkor baby! jöhet a soron következő, a Kibuci. Andronikos. Szerintem maradok ugyanennél a szurkálódásnál, mert... Jó. Ja, most annak van egyedül értelme, vagy... Kasztoljak magamra temp HP-t, tud ő sebezni sokat. I don't know. False life. Hát figyelj, már úton a segítség, úgyhogy már csak életben kell maradnod. 7 temp HP-n van. Nagyon szuper. És azon kívül 3 volt, ugye? Szóval összesen 3, 10. nem, az nem adódik össze, az mindig a nagyobb számít. Úgyhogy mármint, hogy van sima... Volt 3 temp HP-m, de most magamra kasztoltam. De a sima HP-t, a sajátod. Sima HP-m az 60. 60? Oké. Sima 60, Jó. és 60, volt de 3 durva. temp. Volt 3 temp, és most magamra kasztoltam egy olyat, ami 7-et ad, és az aktiválódik. Oksa. Na nézzük akkor a támadását, mert ha jól tudom, a polip jön. Na ez nem jó, ez nem fog szerintem átmenni, mert ez 10. Az nem. Akkor viszont a polip az ennyi volt. Úgyhogy jöhet is Panni. Krokodil. Mondjad, merre mozognál? Én megyek rá a Ebbe tudsz polipra. úszni, nem? Mennyi a swimming speeden? Krokodilnak a swimming speedje, hiszem 30... 30 csak. Szerintem igen. Az nem gyors. Várjál, Nem megpróbálom. gyors Hát, állat a krokodil. De nem lassú a vízbe. én a parton. óriás krokodilt 30. látom most. 30. 20 a lent, és a swim meg 30. Akkor 1, Így van. 2, 3, 4, 5, 6 odaérsz mellem így. Jó, viszont Még nem éred el. mennyire vannak rosszul vajon a társai, nem tudom megállapítani. Ahogy Hát szerintem most- azért Buci elég szarul nézhet ki, mert oké, hogy ott a temp HP, de... Te pedig hány HP vagy? 16 plusz 9 temp HP, szóval egyébként Ő egy annyira nem kicsit rosszul. jobb. Igen. jó, hát viszont ha egyébként nem érek oda sima movementtel, és az akciót azt nem tudom ellőni ilyen távolságból, akkor inkább dash. dash-re használnám az akciómat, és akkor egészen közel mennék úgy köszi. Jó. A És akkor- vérló. És akkor Poppy ennyi. Oké, Max akkor még jöhet annyi, a hogy így kis- broadcastelni tudok, hogy mindenki rendben van? Mindenki Jó. oké? Persze. Nem tudunk válaszolni, csak hogy blúgy. Így van, ez... De. És akkor jön a kis pici sárk. Sárk, így van, baby shark. Baby shark. Adva. Ott Ó! Not 20. Na dob Hát, még ha egyet, még- hát ha még Még egy azt fogja végén kivégezni. Az simán lehetne, az 2. Oké, na 2x20 20. lett. Egy ilyen kis 1d8. pici, small, nem, Small. igen, 1d8. kis, Small, de olyanokat harap, hogy megőrülsz. igen, csak hogy a, 2d10 plusz 2, igen, csak nem? azt, mi? Ott a hit. De, csak én még ott vagyok Ja, az másik. elmaradva, hogy Oké. egy D8, 8, meg 1 az 9, meg 4 az 13, meg 2 az 15 15. Jó, piercing. még él, de hallod, ez a kicsi cápa, kis- látjátok, hogy ez Small. nagyon nagyot megy. Nagyon nagyot megy. MVP. Szóval Igen. olyan fogai vannak, meg őrülsz. Szápion Lannister. Így van. Nagyon pici Így van. és nagyon mérges.
Jó, oké. Akkor következő az Papi. Oké. Bemész? 1, 2, 3, de előtte dobok cuccot, hogy igen. egyáltalán ez így van-e. Advantage-el ugye? De, mert 218-as. Jó, így megvan, közre Megvan? is fogom, ezáltal nem dobok minusszal, és ugyanúgy a izét használnám, az agresszort. Jó. Kurva nagy hiba volt, 6-ossal nem találtam el. Nem. Ennyi voltam igazából. Jó, akkor Buci Nem következik. aktiválom bónuszból újra a rage-et, hogy fájjon nektek, szóval ez így jobb. Akkor most viszont már támadok, Köszi. mert volt ilyen MP-m, úgyhogy Szívesen. mert az van Nem vagyok olyan fajta. szurkálódás a lándzsával. 19, az jónak tűnik, 20 sok, Csak NPC-t szoktam megölni vele, akik kék és ez így 8. 8, jó, már nagyon rosszul van Meg a szegény. gyerekgobinokat. Már nagyon rosszul van, de még él. Ez nem 8, Köszönöm, az olyan ilyen. nagy goblin. Akkor viszont ő jön, és ő grappled vagy, szóval csak téged tud támadni, Buci. Nézzük meg. Nyomja a nagy puszilós Ez fogakat. viszont 16. Az Az 16-os meg. lesz. Akkor nézzük hit. meg. 21-nél elérnek. Nem, annyi nincsen. 14. Igen, Az még- 14. Nem, az pont nem jó, 13-nál kellett volna jobbnak lennie. Mert 7, meg 6. Ja, akkor Down vagy? down. Fuck. Tudjátok valahogy stabilizálni? Hát, ahogy így úszik lefele a vízben, majd ő. Én majd én utána úszok, és akkor így feldelfinezem, hogyha tudom, nem tudom, hogy tudom-e. Mert ugye annyira nem vagyok szofisztikált az orrommal szerintem, de majd megpróbálom. Jó nagy hátad van, beúszol alá, aligátor vagy, nem? Vagy De, krokodil valami. krokodil. Az jó rücskös. Large. Akkor ráharapsz óvatosan. Tényleg ilyen gentle bite. Utána meg a forgó Nílus. Ja, igen, Halál- letéped a fejét! Nem hagyod, hogy Jó, szenvedjen. oké. Elfelejtettem elhozni, van földőfekvő figurám, hallod? Mindig elfelejtem, hogy legközelebb szóljatok. Majd rá. ha lesz 3D Most úgyis lebeg lefele. minden figurából nyomtatunk egy ilyen Így földön van, kúszót így is. van. Meg Egy egy ilyen úszót, fej tudod, ami nélkülit. csak ilyen deréktól van benne, meg ilyenek. Jó, majd mindenféle ítsunk. Oké, és akkor viszont azt hiszem, hogy a polip az lenyomta a körjét, úgyhogy akkor ezzel a pár HP-jával, amin van, azzal Panni következik. Nekem sok HP. Most Mármint egy ugye a temp HP. izén, Ja, mert jó. úgy értettem, hogy Teljesen szegény körbe. alig volt Igen, HP-je, de még vágesz. így is. Én akkor Nincs neked a healing kis word-ot, hogy felgyógyítsd krokodilus, egyébként? de nem tudok bízszalagban Oh, shit. spellelni. Szóval akkor most arra használnám minden, ami van, action bónuszek mindent, hogy akkor Buci karaktere alá szeretnék úszni, egy large beast vagyok, large crocodile. Jó, és hát te tudsz krokodil. simán, úgyhogy neked nincs erre próba, be tudsz Szó- simán úszni. Ja, és akkor szeretném felbökni, hogy legalább ne fulladozon, hanem kapjon levegőt. Jó, oké. Szerintem ezt És- most totál sikerülni fog, és- mert azért egy krokodil vagy, szóval hogy tudsz tök jól úszni, És meg amennyi- nagy is vagy, nagyobb vagy, mert te large vagy, úgyhogy ez szerintem ez... És Sikerül. nem tudom, hogy mennyi movementem marad a 30-ból, de valamelyest szeretnék, amennyire tudok kb. eltávolodni az egyszerre történik action-től. majdnem minden, szóval annyira még nem tudod mélyre lemerülni. Oké, akkor a 30 feet-emből nem tudom, mondjuk 5 lehet, hogy elmegy erre, vagy 10, és akkor maradék 15 vagy 20-at szeretném arra használni, hogy távolodjunk az action-től, mondjuk a totem irányába. Jó, akkor legyen 20 feet-ed marad mondjuk. Oké. Oda jön, följön. Jó, oké. Ha ránk, nem üt ránk. Így van. Ja, tényleg, Kijöttél opportunity attack. a grapple-ből. Igen. Még valami? Ráüt el a krokodilra, ez a kérdés. Az opportunity Van rá van. opportunity, így. Le. Vagy rá. Ami szinte meg lesz, mert az 18 Hát ezt összesen. meg igen. Jó, nézzük meg. Az nem tud 19-et. Sok. Jó, 9 a ez temp kereken HP. 10. 10, oké, akkor a temp HP-nak annyi, plusz még ebből 1, akkor ez 18. Krokodil még bírja. Bírja. Oké, Nincs reakciója. nincs. Külik elég. Jó. És akkor a spirittel meg mondjuk rá. Jó. Kis pici. Bemozogsz úgy, hogy ez sárga. összefogja. Abban van Baby most, sárga. direkt úgy álltam, Jaj, hogyha jó. megnézed. Igen, az nagyon jó. Hoppa, 20. Nat 20 Megint? megint? Ennyi, hát akkor Na, azt még megbasztad egyet, hát lesz tisztában. dupla 20-as.
Nem? Nem baj. 17, de Ez a sárk, ez kegyetlen. Durva. Ez- Ez olyan, mint a Mário, a Ekkora kis sasom, genya. az volt még ilyen, a Mário, Mário! az volt a neve, a sasom. Mário. Az Annyira minden- tetszett Mário neki az- ez, hogy legközelebb is ezt fogja beidézni a földön, és Így van. ott fog hulladozni, de kiér mindent. Csinálunk neki ilyen kis gurulószékes mi az akváriumot. Csak a szája fog kilógni, de Ja, az amúgy. uszonyaiig víz van. Vagy mi az? Tetszik. Dobtam egy 2-est, meg egy 8-ast, az 10, meg 6, az 16 16 piercing. támadása? Nem, ez Ja! már sebzés. Ó, kivégzi. Hogy szeretnék kivégzni a baby shark a óriás Hát- polipot? Nem tudom, tudok esetleg olyat, hogy így beleharap a baby shark, és akkor ahogy így marcangolja, így lehet, hogy egy kicsi léket képez, és így kifolyik az agya. Jó, oké, kifolyik az agya. Mint a cinegék, vagy melyikek? Azok, Cinegéknek kifogyja az agya? Lékelk a izék agyát. Alvó denevérek agyát. Edukációs Fasz. percek. Jöhetnek a linkek, hogy ez tényleg így van, mert egyébként én nem tudom, de... Elég, Te elég. miért? Cuki kis álla. Hát mert Fú, én múltkor láttam egy Oda megy, genizét. még alszik, de Az meg- nagyon rossz volt. Meglékeli. Evolúciósan Atyát. kialakul ez a viselkedés, ez mi? Nagyon durva. Nagyon komplex. Ne aludjatok el Szóval- ki, mert megesznek a cinegék gyerekek. Szóval egy Hitchcock kis madarait már Én értem. múltkor azt láttam a tetőről, hogy majd nem láttam, csak hallottam, mert nem mertem oda nézni, hogy két dolmányos varjú, az megölt egy harkályt. Baszki. És ez nagyon csúnya hangja volt, basszus, szóval, hogy én megmondtam, hogy basszus, öljétek már meg, nem szenvedjen, de azért egy 10-15 percig elmókultak vele, mondom. Nem volt jó. Na mindegy, szóval, visszatérve, Woody a Woodpecker kegyetlen beszopta. természet csodái. Igen. Bazd, de durva. Kikerülünk akkor a körökből. Na erre, hát én azért még dobnék egy Te, Death Saving. Ne legyen mert egyes? egy egyes dobtam. Ez Az egy hetes? Ja, egy hetes? Jó, hú, most egy pillanatra Akkor csak egy megfagytam izé. őszintén. egy fél. Jó, mit tesztek? Levehetjük igazából szerintem a mappot, mert most nem lesz... Ja, vagy mindegy, ott is Jó, hagyhatjuk. az ott nem Jó, mutatjuk oké. úgyse. Akkor mindegy, akkor nem veszem le. Jó. Akik életben vannak. mit Hát én tesznek? próbálok kiúszni. Elmúlik a rage, azt Jaj, ki kell Athletics úsznom, mert próba aztán lesz. megfulladok ott a... Nekem aztán ki kell menni. Jaj, Istenem. Nagyon csíp, ez Csíp, sós és víz. most már sebeidet is még jobban csípi, Ó, mert de hogy csíp. sebesek Gyorsan vagytok. zárja össze. Összehúzom. Viszont nem csípnek fog, csíp, de- nem fog most hirtelen azonnal elfertőződni. Tudod mozgatni. Jaj, ne Mit? belement a Ott nem fülembe. Persze. Azt Bo- tök jó, bonus végig action, tudod azt hiszem. húzni Úgy a izét, hogy ha mozgatod, akkor végig advantage-et kapunk a kiúszásig. A totem az ja nem, ez most a spirit, igen, a spirit totem 1 percig van egyébként, én nem 10 számolgattam kör. a köröket, Hát, de ez még vagy. Mentünk 3 vagy 4 kör. 7 körig van. Igen. Jó. Oké, akkor azt így hoznám magunkkal, azt hiszem talán bonus action-el tudom mozgatni, most azt akarom megnézni. Igen, ez a bonus action, you can move the spirit up to 60 feet to a point you can see. Akkor bonus action-öket arra használgatnám, hogy jöjjön velünk a totem, Jó. a tempápéokán, és egyébként ez a kis pici beast, amit summonöltem, azt szeretném megnézni, hogy meddig van velünk, de én nem hiszem, hogy olyan nagyon sokáig. De ezt majd mindjárt csekkolom. Elvégeztem Viszont a feladatot. ameddig velünk van, addig támogatná Jó, Minotaurus itt azért Olyan, nagyon a snorkelen fontos, fognám hogy még ugye egy neki két még izét kell is. dobni a széveket, szóval, hogy nem tudtok nagyon sok mindent egyszerre csinálni, mert ő közben dobálja ugye a mentőit. Ja, ott Úgyhogy meg akkor megvan. És te én megpróbálod a és- papit összeszedni. Igen, és a Szabatot. krokodillal meg tényleg csak azon lennék, Poppy krokodil formjával, hogy Papinak a karakterét felszínen tartsam. Mármint az enyémet. Jó. Vagy bocs, Buszinak a karakterét, Bucit igen. felszínen tartod, ő fog tudni lélegezni. Igen, engem meg a kisállat. A kis állat. Igen, bónusz akcióban tudja mozgatni. De a Nem, bonus a- action a totemre elmegy, hogy Csak a nekem totemet nagyon mozgatom. kérdéses, Akkor hogy mivel egy mozog a ekkora kis cápa állat? az fenne tud-e tartani egy... Hát de nem Szerintem kell, maximum csak annyi egy kell csak, hogy a icipicit. totemre megkapja az advantage-ot. Tehát nem, Ja, azt nem hittem, számít a hogy cápa, az most csak jön velünk. Ja, oké, Igen. oké. Lényegtelen, nem a Most cápától csak így- fog kapni advantage-ot, Azt hittem, hogy hanem a totemtől. cápával akarja megmenteni a papit. Nem, a hóna alá Jó. lehet, hogy odaúszik, Nem, jó, de nem ő a hiszem, izét, hogy tudod, tud a bármit. karúszom, tudod. Izéket. Na mennyit dobja? Leeszegeti Dobjam a ki Kis az összeset? cafatokkal a foga között. És így. Dobjam ki az összeset? Dobj most egyet még. 16. az egy 16, siker. szuper. Jó.
És akkor őt is összeszeditek, elindultok, dobhatsz még egyet. 14 Akkor még viszont attól még neked kell Athletics-et dobni, csak advantage-el, Így ugye? van. Így van. Akkor viszont te dobj. 1 órán keresztül. Azt nem. Mondjuk Van a kis koncentrációs. Akkor, de mondjuk téged, akkor most dobj egy koncentrációt, mert ugye egyszer sebeztek. 16, azt gondolom, jó. Mennyit Így sebeztél van. bele? Plusz 10. még a izé. Mennyit sebeztél? pontosan már nem emlékszem. 10 sebzett bele. Hányat Hát egyszer te tetiket már dobjam? elvesztetted a Igen. cápa formát. Nem A Most. koncentráció, az hogy dobom ki, Ja. segítsetek? Dobj egyet, 10 Igen. felett. Jó vagy. Akkor nincsen kis cápa. Jó, Elpukkant. már jó Amikor elszűnt. visszatámadta izére. Akkor viszont nem még él ez a szar. Mert ugye ő nyírta ki. Jó, Mert most ő már akkor nem pukkan csináljuk el. ezt vissza. Jó, csak azt mondom, hogy akkor pukkant el, mielőtt támadott volna. Mert? Mert a koncentrációt megszakította. Igen, a damage. Jó, de akkor leütöttem figyeljetek, volna leütötte volna a papi, így van, így van. De nem Két lett volna már tanulság. tehát disadvantage-re kellett volna. Így történt, az Istenek megáldottak titeket. Jó, oké. Akkor 14-et csak te eltaláltam. neked meg volt az Athletics, te dobjál. Fél. Ne basz. Akkor Akkor most mi- kettőn vagyunk. Igen. Nagyon iszkulak. Van-e izém az a kérdés, de szerintem nincs. Mid? Micsoda? Inspiration nincs. Inspirálni. Dick. Az a baj, hogyha én visszaalakulok, akkor szinte azonnal krepa, nem? Mert nem kap levegőt. Meg gondolom akció az is, hogy megszüntes, nem? Talán a megszüntetés bonus action. Nekem valami dereng, hogy action, VS bonus action. Nem, szerintem az Vagy az is gondolattal action? szünteted meg. Nem tudom, szerintem is valamibe kerül. Mondjuk Hogyha lehet, nem, ugyanúgy actionből szünteted meg, és jobban megéri meghalni az állati formával. harapjak De saját jön magamba. a HP-ja. Hát tudsz akkor elsebezni magad? Nem hiszem, amúgy elég jól állok. Sajnos, nem sajnos. De egyszer te már csináltál ilyet, hogy magadba haraptál, nem? Igen, de akkor 1 HP voltam. Most Miatt rálép a saját 18. lábára. Mondjuk amúgy a krokodil szerintem nagyon nehezen harapnál meg saját magát, max a farkát, nem? Mert az, hogy a ló a lábát Hát eléri. eléri a farkát. Nem vagyok benne biztos. Mert hogy olyan rövid lábai vannak, hogy az Igen. biztosan nem. Ez a bonus action on your turn. Tehát you can revert Akkor your akcióból normal tudsz form rajta earlier. írálni egyen. De várjál, Using akkor a akció izét. megcsinálni, bonus action megszüntetni? Így van. Akkor jó, akkor még gereki a Van fejemben híled? Pont ezt akartam mondani, hogy akkor ha lehet, akkor azt csinálnám. Egy pillanat. Már nincs több átváltozásod? Nincs, Hogyha ez két megszünteted, wild akkor shape onnantól meg kezdve volt. mindenki ember. Úszik. No. Yes. Ember. Igen. Yes. De nem baj, hát advantage-el ott van az a Viszont- csak így nem, ők nem 30-at fognak úszni, hanem csak 15-öt. Szóval az is lehet, hogy ők már egyébként kim vannak a parton, csak én nem. Ha, Nem tudom, mennyire van a part. Szóval, amit... Messze van még nagyon. Kockázhatunk tőlem. Döntsetek. Jó, először csináld meg, amit csinálsz, mert te már dobtál kurva sokat, szóval tudsz cselekedni az idő alatt. És akkor utána megvárjuk, még mit csinálsz, és utána kidobja. Jó, akkor én bonus actionből szeretném elengedni ezt a krokodil témát. Bár ez is riski, de ez szerintem még riskibb. Bár ezt nyilván nem tudja a karakterem. Nem tudja a karakterem. Mit? Hát dobj Hogy egy mennyire van szarul. perception-t, az csak látszik, hogy nehezen Hát figyelj, az kurva látszik, hogy haldoklik nagyjából. Jó, meg lehet, hogy egyébként beszélek hozzá, és rohadtul nem válaszol, szóval... Mármint, hogy telepatikusan nincsen magánál. Ja. Kómában van. Hát, Jó, oké, akkor ez alapján azért gondolom, hogy így érzékelem, hogy nem nincsen jól. Akkor bonus actionből szeretném elengedni a krokodil alakot. Oké? És ezzel a lendülettel az utolsó spellslotomat, ami már csak azért van egyébként harmadiknak, mert meg tudtuk lépni ezt a szintet. Köszi szépen, Eszti. Még jó, hogy tudtál cápába alakulni, mert eddig nem tudtál úszóvá alakulni, ugye? Igen, igen ez a Köszönjük most úgy. Bucinak, aki rám írta. Igen, Buci kikönyörögte a szintlépést. Talán. Szóval az utolsó spellslotomat elhasználnám egy 2-es szintű Healing Word-re, Buci karakterének irányába, mert hallom, hogy itt gargalizálja a saját vérét, meg a fekete vizet. Nem haldoklik, ő így él. Ja, igen. Teljesen jól van. Az Két 1D-nyi... Igen, az 1D... Ki szeretnéd dobni, vagy? Nekem mindenki dobhatott, és tegyük 1D4. 1D4, de magasabb még egy, szinten mert kasztolod. second- Akkor az 2D4 plusz. Ö, firecasting. 1D4-en van most így, akkor az 3, meg 2 az 5, És mennyi a wisdomod? 2, Akkor az
Ez 7. 7. Akkor az 7. Jó. De durva. Már csak azért, mert... Hallottad a dalt. Hallottad The final countdown. Flotis már megjelent nagyjából. Köszönteni téged. Jó. És Oké. akkor úszás. És akkor úszás mindenkinek. 15. Mert gondolom már senkinek nincs külön képesség Viszont az úszásra. advantással már, hogy az totem még, vagy 3 kör, nem tudom, vagy totem Jó. lehet már az a 3 Nem, kör hát az elment. még körülbelül- Sima. Nem, hát 7 körünk volt, akkor abból dobtam 3-at, akkor az van még 4 körünk. Most felébresztettél 4, akkor 3 körünk van még, tehát itt van az Akkor első 3 advantázs. Jó. Jó, Az első nekem. jó, nekem 17. 17. Oké. A Papi? második az 12. Nekem 23. Jó. Nekem utána Második 12. 12. 3-at kell Oké, dobni, vagy úsztok. mennyi? Hát amíg van totem, aztán meglátjuk. Nekem a lesz. második 16. Jó, Hát csak- egész jól úsztok. Mennyit dobjunk? Szóval Hát hányszor 3-at dobjunk? mondtuk meg, ugye? 3 Az advantage-el. A harmadik Jó, és ez 16. megvan, ez 19. Úcsó az csak 10. Jó. Jó. Nekem 16 a harmadik, és akkor eddig volt advantázs. 19 a legkisebb. Jó, nagyon ügyesek vagytok. Most viszonylag úgy érzitek, egy kicsit jobban tudtok mozogni. Oké. Passive Perception 11. Nem tudom, 12, de megnéz 12. 12. Ki lett? Jó, ti ketten észreveszitek, Jön a Táleon. családja a polipnak. eszméletlenül fekszik, viszont valahogy a víz tetején van. Nem ússza, nem viszi egy tinta cápa, vagy valami? Egyelőre ennyit láttok, és most szeretnék kérni mindenkitől egy konsti próbát. Constituzione. Nat 1. Összesen 13. Jó? Not 20. Not 20. Jó, akkor úgy lesz, hogy Ez sós víz, még valami jót is nagyon tesz. furcsa érzés kerít el titeket, mint hogy Biztos, elkezdene hogy az a egész tinta. minden besötétedni, és Panni elveszti az eszméletét. Elájul. Jaj, de jó itt Bele a vízbe. Ja. A vak sötétbe, vagy nem Váltás tudom. van. Valamit gyorsan reagálhattok. Aztán mondom, mi történik még. Hát ők kétszer olyan gyorsan úsztak, mint én. Hát szólok krokodil volt. Xabatnak, hogy Xabat fogjuk De nem alá, krokodil. mert- Krokodilként. De őt nem Mert- hagytátok teljesen hátul, Nem, meg nem Szóval- krokodilként úsztam, mert De az elején krokodilként még egy, most de van. csak Két egy, kör. nem, egy kört, és nem is teljes Ja, sebességgel. akkor jó. Maximum ilyen minimális távolság van Észreveszem, hogy köztetek. hogy... Hát szólok Igen. neked, Jaj. hogy hello, mert te nem látsz. Csí! Szólok, hogy Tényleg ő nem lát, igen. fogjunk alá, mert elájult. Meg lehet, hogy az is, ez Gondolom te, strength, lehet, nem? hogy az is feltűnik, hogy nem csivitelek telepatikusan. Úristen, mi a fasz, és nem is 6 plusz 3-mal. Egyelőre nem kell dobni semmit. Ja, mert nem kell alá már nyúlni? Mondta, hogy dobjuk valamit? Csak kérdezem, hogy mit terveztek csinálni, gondolom elindulni Hát, az irányába. alá. Igen, hogy Jó, szóltam neki. akkor viszont most már advantage nélkül athletics. 17. 8. 8. Akkor te kicsit lemaradsz. Te viszonylag gyorsan oda tudsz úszni. És akkor szeretnék kérni még egy konstit tőletek. 1. Tőlem Egy. is. Buci, Andronikus elájul. 19. Te vagy egyetlen éber. Ez jó volt. Megmentelek titeket, barátaim. Hát megpróbálom vagy felnyalábolni őket. Te amúgy viszonylag erős vagy. Hát Szóval, viszonylag hogy- 17-es igen, strength szóval, hogy van, viszonylag erős és proficient vagyok athleticsben. Így van, Csak szarokat akkor dobok. szerintem el fogod tudni őket két kézzel, viszont így azért olyan disadvantage-el úsznál, hogy nagyon. A kis patáiddal Igen. ráadásul. Kettő Hát vagy nagyon kézzel. lassan, nem? Hát biztosan disadvantage, igen. Ah, Úgyhogy egy dis- athletics-et dis- szeretnék kérni disadvantage. disadvantage-el. Jó, Nem is nézzük. látsz ráadásul. Figyelj, a kisebbik kockadobás volt 12, amelyhez rájön még 5, szóval 17 a rosszabb. Jó, akkor szépen, nagyon lassan haladsz, gondolom a part felé. Nem, befele úszok egyébként, gondoltam visszamegyünk, ott hagytam a karperecem. Nem, csak úgy értem, hogy te azt hiszem nem láttad a Táleont, vagy
hogy kell kimondani a nevét. Mert Nem, hogy nem sötét lehet. van, nem is magas a passive perception szóval nem őt Így veszed van. irányba, Nem, hanem folytatod a az part, utadat. aha. Jó, akkor még egyet szeretnék kérni, meg még egy... micsoda volt az? Konstit. Jó, dobok először úszást. Diszkóval 16. Jó. És akkor dobok egy konstit. Ja, ez strength volt, de mindegy. Ugyanúgy 13. 13. Jó, még bírod, bár már egyre nehezebben. Uh-huh. És szép lassan elhúsz te is sajnos. Igen? Uh-huh. Hát akkor megtöklünk. Kezdhettük volna ezzel. Jó. Mert nem azért csak, A hogy így... meghalásra? Igen. Igen. Nem, amúgy nem. Boldog De Halloween nem tudjuk, hogy mi mindenkinek, lesz, az hogy ideje most meghalnunk. mi Egyébként lesz. ez a Halloween-i adásunk, azt vágjátok? Hát másnap, holnap Halloween van. Tényleg? Ne. De! Hétfő 30-a, Halloween de ez nem 31. hétfőn megy. Ez szerdán megy. Most Ja, szerda van. akkor Halloween után egy nappal, de Halloween. ugyanúgy. Akkor boldog Halloween mindenkinek. Jó. Most nem volt Halloween specialünk idén. Hát Akkor ez a polipok a Jövőre 2? Az jövőre dupla. Igazából mindenki meghal. Szóval ennél Halloween-i kiadás nem lehetne De szerintem. már alapból a világban voltam. Így van, már erre készül. De már azt hónapok mondta, óta. de ezt azt mondtad egyszer, ugye, hogy még ennél lejjebb is van, tehát hogy ide nem az ultimate szararcok kerülnek, Ja, hanem persze, hogy a még, legszarabb része még nem rosszabb is voltatok. van. Így Hát van. még. Így, Meg ki még. tudja, Majd hogy most még. mindjárt ott Mindig van a lentebb. legmélyebb bugyraiba felébredtek. Jó, szóval mindenki ájult. Most kérnénk mindenkitől egy konstit megint. 17. 17. 4. Dob már, tesó. 20! 20. Jó, akkor Papi, te vagy az első, aki felébredsz egy szigetparton. Kurva szarul vagytok, egyes kifáradás. Neked van egy pár másodperced, egy pár percet körbenézni. Akiket látsz... Patásbabám! Patásbabám, jól van! Jó, amíg ezt csináld, a következő, aki legmagasabbat dobta, azt a Pani volt? Pani volt. 17. Akkor a Pani Látod, kell ezért fel már utána. segítettem. Van egy kis reakcióidőd, majd akkor majd a Buci is fel fog ébredni. És csak így vagyunk ennyien? És látjátok Taleont. Nem tudom, én Ának mondanám szívem szerint, de lehet nem az a helyes. Jó, szóval. Mit csinálsz? Az egyes kifáradás az technikailag mit is jelent? Az disadvantage-et ad, azt hiszem. Igen. Már is Mindenre mondom is? neked. Szerintem a Exhaustion próbákra disadvantage talán. Azt mondja, hogy nincs if... Egészen egy long restig, vagy ezt Nem, mivel ilyen. tudjuk lepakolni magunkról? Disadvantage on ability Ja, check. itt van előttem. Igen. Jó, oké. Kettesnél már felesebesség, harmadiknál atakról, saving throw, négyesen hit point maximum felezve, ötödik speed 0, hatodik halál. Egyszer majdnem eljutottunk a bagyok bandájával, úgy emlékszem a halálig a fáradtságban. Jó. Volt valami durvaságon. Szóval nagyon rosszul érzitek magatokat. Hát, de nem Ti csak vagytok fáradtak ott, vagyunk. ő még mindjárt fog felébredni, ő még nem. És ugye ott van elájúvak Táleon is. Hát én egy kicsit akkor most orientálódnék, nappal van, éjszaka, mit Ugyanúgy látok magam körül? félsötét, vagy ilyen félhomály, vagy nem tudom, hogy kell azt mondani. Eléggé ilyen szellemszigetnek néz ki. Ilyen, szóval, hogy nem egy szép növényes valami, hanem ilyen halott fák, halott növények, hatalmas... A tengerpart sem ilyen teljesen... Szerelemsziget, nem ez a halott fák, homokos, ez a halott tipikus növények. homokos, hanem ilyen nagyon ilyen fekete sziklák állnak ki mindenhonnan, szóval nem a legbarátságosabb. Egyelőre így hirtelen körbenézve ennyit látsz, aztán majd talán investigáltok, vagy nem tudom. És akkor most már fel kell majd a Andronikos is. Te is még reagálhatsz gyorsan valamit. Körbenézek. Investigation. Investigation, dob kérlek. 15. 15. Jó, azt észreveszed, hogy valószínűleg, ahogy sűrűsödik ugye a partról már befelé valamennyire ez a halott növényzet, ott talán azt tippelnéd, hogy ott kicsit ilyen swampes, mint hogyha ilyen kis mocsárszerű lenne a környék, de más ugye nem látsz, csak ugye a titeket. Szóval egy konkrét élőlényt vagy ilyesmit nem veszel észre. Ja, és Até nincs meg. Ő nincs meg? Nincs meg. Már Ó, valahogy de ki kellett írnia.
Eddig Jó. cipeltük magunkat. Most mi mondod, nem volt jó utitás? Legalább Jó, megehettük és volna, azt hiszem, hogy szerintem nem. akkor itt be is fejezzük, és akkor itt fogjuk majd folytatni legközelebb. Jó van. És hát köszönjük, hogy velünk tartottatok. Reméljük, hogy tetszett, és akkor majd jövő héten várunk titeket vissza. Sziasztok! Sziasztok! Média partnerünk az elefg.hu, napra kis szerepjáték és skifi tartalmak. Csatlakozz Magyarország legnagyobb szerepjátékos Discord szerveréhez. Keres játékostársakat, játsz online, vagy csak beszélges és szórakozz más tavernásokkal. Mire vársz még? A videó leírásába vagy a stream alatt megtalálod Discord elérhetőségünket. Spotify-on immáron podcast formában is hallgathatod kalandjainkat. Köszönjük Patreon támogatóinknak Elemelem, Black Sheep, Navarik, Vangrizár, Gófer Valentine, Melchior, Miyamoto Musashi, Slityu. Köszönjük szépen Twitch feliratkozóinknak Los Blancos, Milán, Gófer Valentine, Norbi Papa, Amnos, Dobó Kapitány, Zolax, Lao, Esbence, Atomó, Salifater, Mjölnir Storm, Varug, El Petya, Akonag, Hightech és Dvangrizár. Köszönjük!